Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és még mindig az olvasásról beszélgetünk. Ez a második videó, amit az Easy Hungarian magazin születésnapján csináltam. Ha szeretnél magazint olvasni, vagy a klubban tanulni, akkor nézd meg a patreon.com/Easy Hungarian oldalt. Tehát ez a második videó. Ha nem láttad az első videót, és szeretnéd ott kezdeni, akkor kattints ide, vagy ide. Az első videóban arról beszéltem, hogy miért jó olvasni, mit olvassunk, és hogy milyen szövegek vannak a magazinban. Most arról beszélünk egy kicsit, hogy hogyan olvassunk. Hogyan leülök, és olvasok, nem? Ott vannak a betűk, és elolvasom, és kész. Oké, ez is lehet. Lehet, hogy egy könyvet olvasol magyarul, természetesen akkor leülsz, vagy lefekszel, és olvasod egyik oldalt a másik után. De ha csak rövidebb szövegeket olvasol, például a magazin szövegeket, akkor hasznos, ha többször elolvasod ugyanazt a szöveget. A magazinban van audio is, normál és lassú tempóban. Szerintem először mindig hallgassd meg a szöveget lassan és normál tempóban is, és utána olvasd el. És fontos, hogy nem kell mindig új szöveg. Ha sokat szeretnél tanulni, akkor általában hasznosabb egy szöveget többször elolvasni, vagy meghallgatni, mint mindig új szöveget keresni. Tehát azt mondják, hogy többet tudsz tanulni, ha 5-ször elolvasod ugyanazt a szöveget, mint ha 5 új szöveget olvasnál. Tehát ha van 5 szöveg, és minden nap elolvasol egy új szöveget, akkor kevesebbet tanulsz, mint ha egy szöveget használsz 5-ször, és újra olvasod, hallgatod, szavakat tanulsz, feladatokat csinálsz, stb. Nézzük meg, hogyan működhet ez itt a magazinban. Kedden kapsz új szöveget, először hallgassd meg lassan, és utána hallgassd meg a normál tempóban, és még egyszer hallgassd meg a normál tempóban, és közben olvasd a szöveget. Ez így nagyon-nagyon hasznos lesz. Jó. Utána a második lépés, hogy hallgassd meg újra a normál vagy a lassú tempóban, és keres olyan struktúrákat, kifejezéseket, amik hasznosak. Ezeket valahogy jelöld meg, bekarikázod, vagy aláhúzod. A következő lépésben ezeket a struktúrákat, vagy kifejezéseket írd le. Ez lehet szókártya, tehát csinálhatsz szókártyát, leírhatod egy füzetbe, jó? És lehet, hogy csak magyarul írod, lehet, hogy két nyelven, és ugye lehet más kifejezéseket is keresni ezekkel a szavakkal, vagy csak a szövegből lemásolni. Például a legfrissebb szövegben egy új szó volt az, hogy vélemény. És nem az egy szót írom, jó, a füzetbe vagy a szókártyára, hanem lehet írni a szövegből a mondatot. Gyakran lehet hallani azt a véleményt, hogy. Vagy írhatsz egy új kifejezést ezzel a szóval, például nekem az a véleményem, hogy. Én mindig 8 kifejezést vagy mondatot írok minden szövegből, és azt javaslom, hogy ez mindig legyen egy fix szám. Tehát például keresnem kell 5 új kifejezést, vagy nem muszáj egy konkrét számot, lehet 6-8 kifejezést minden szövegből. Jó? Ha ez kész, akkor a következő lépésben, ugye leírtad a szavakat, utána hallgassd meg újra a szöveget, vagy olvasd el újra, és látni fogod, hogy ezek a szavak így előre jönnek. Jó? Tehát,
hogy ezeket a szavakat jobban hallod, és jobban látod őket, mint korábban. És ez is nagyon sokat segít a tanulásban. Oké. Következő lépés lehet, hogy megcsinálod a magazinban az online interaktív feladatokat. Akkor újra el kell olvasni a szöveget a feladatokkal is, mert mi a feladat? Ott van az eredeti szöveg, tehát ott van a magazin szöveg, és például hiányoznak szavak, és ezeket a szavakat be kell írni a szövegbe. Ez miért jó? Hát mert újra elolvasod a szöveget, újra elolvasod ezeket a szavakat, és a kontextus segít kitalálni, hogy mit, hova kell írni. Vagyis kontextusban tanulsz, és ez fontos. Oké. Most sokszor találkoztunk a szöveggel, meghallgattuk a lassú audiót, meghallgattuk a normál audiót, hallgattunk és olvastunk egyszerre, kerestünk új szavakat, ezeket leírtuk, újra meghallgattuk a szöveget a szavakkal, megcsináltuk az interaktív feladatokat, és ott újra elolvastuk a szöveget, úgyhogy minimum 7-szer találkoztunk a szöveggel. És szerintem ez minimum 2 tanulási nap. Mert az első nap meghallgatom, és elolvasom, és keresek új kifejezéseket, amiket leírok. A második nap lehet a feladatokat csinálni, és ismételni az új kifejezéseket. Tehát minimum 7-szer találkoztam a szöveggel, és nyilván, ha már 7-szer láttam, vagy hallottam a szöveget, akkor sok-sok struktúrát és új szót tudok megtanulni, és használni is. Igen. De hogyan lesz a passzív olvasásból és hallgatásból aktív nyelvhasználat? Erről fogok beszélni a következő videóban, ami holnap érkezik, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan használjátok a magazin szövegeket, úgyhogy írjatok kommentet. Hányszor hallgatjátok a szöveget, vagy hányszor olvassátok el? Használjátok-e a lassú és a normál audiót is? Általában megcsináljátok-e az online interaktív feladatokat? Mi a ti stratégiátok? Hogyan használjátok ti ezeket a szövegeket? Írjatok kommentet, és holnap találkozunk a következő videóban. Sziasztok!